szerintem nálam jobban nem volt csalódott ember akkor abban a pillanatban. Van viszont más helyzet, akkor kicsusztant a baba, Antal felén fordult, itt folyt a könnye. Ez ilyen nem próbálom, nem ilyen érzés. Ő Emil, a 3 éves boxerfiú, vagy Kan, ő pedig Léna, aki még kölyök, de a tervek szerint majd Emil párja lesz, és kölykeik születnek, de előbb ide a Falka vezérnek, a ház urának és úrnőjének születik babája. Eszter és Antal alig fél éve ismerték egymást, amikor úgy döntöttek, hogy itt az ideje a családalapításnak. Százhalombatta, Kertváros. Szép környezet, két folyton nyáladzó, ruhaszaggató, papucsevő, cuki boxer és Eszter, aki a 9. hónapban van. Első pillantásra azt mondhatnánk, mindez olyan, mintha kismama egy babaváros propaganda filmből lépett volna elő, de a valóságban természetesen semmi sem ilyen egyszerű. Bejövök én is, meg te is bejössz a lábdobba, borzasztó egyszerű. Jó? Akkor hajrá, hajrá. Az apuka, aki egyébként civilben a MOL-nál minőség ellenőr, nem egyszerű eset. Na, nem azért, mert a munka után egy amatőr bandát, a Bad Groovy nevű zenekart vezeti, hanem azért, mert, ahogy Eszter fogalmaz, Antal igazi aglegény típus, ami egy várandós és egyre féltékenyebb nőnek némi aggodalomra ad okot. Hirtelen jöttünk össze, hirtelen ugye itt egy féltékeny kismama mellette, és muszáj neki szabad teret hagyni. De az mit jelent, hogy aglegény típus? Szereti a csajokat? Szereti a csajokat. Szereti a szabadságot. De hogyha szabadon engedem, akkor meg ugye hiányzik neki a kötöttség. Tehát eléggé ilyen vegyes személyiség. Tehát hosszú porrázon kell tartani. Hosszú porrázon, igen, igen. De neki olyan stílusa van eleve, hogy nagyon kedves mindenkivel. És ugye sok csaj ezt félreérti. És ugye jól is néz ki, izmos, és szeretik a csajok nagyon. Nem olyan, aki lepattintja magáról a csajokat, hanem még adja halájuk a lovat, hogy tetszik neki, hogy tetszik a csajoknak. Aha, és akkor te erre mit szoktam mondani? Hogy van hiszti vagy? Igen, de előfordul. Ez a legfőbb oka a veszekedéseinknek. Tényleg? A csajok. De igazából nincs okod rá, nem? Csak hergeled magad. Remélem. De 100%-ig nem vagyok benne soha biztos, hogy nincs okom rá. De hát gyereket csinált neked te. Igen, tudom, együtt élünk, ott van minden cuccom, hozzám jön haza, tudom, ő is ezt mondja, de akkor is. Így hát, bár a pórász hosszú, de azért nem árt néha megjelenni egy-egy próbán. Eszter sok várandos nőhöz hasonlóan, ahogy nőtt a hasa, egyre féltékenyebb lett. A 34 éves gyógyszerész Eszter és a 39 éves Antal egyébként egy társkereső oldalon ismerkedtek meg. A basszusgitáros Sármer úgy érezte, megtalálta azt az eszes és szép nőt, aki gyermeke anyja lehet. Eszter pedig, hát őt levette Antal a lábáról. Kinek az ötlete volt, hogy legyen gyerek? Egyértelműen Antal ötlete volt. Hát akkor az elég bizonyíték arra, hogy szeret. Igen. Egyszer csak fölhozta, hogy így nagy csönd, és vetest ki a spirált. És akkor én csak úgy néztem, hogy akkor most mi van? Ez most azt jelenti, hogy akkor gyereket akar tőlem? Most akkor hogy? Hát körülbelül fél év, 9 hónap után. És mondtam neki, hogy jó, oké, úgyis aktuális egy nőgyógyászati vizsgálat, de nagyon bizonytalan voltam. És mondta, hogy de hogy mire várjunk? Jól megvagyunk, jól megértjük egymást, jól működik a kapcsolat. Mire várjunk? Ugye, korba is benne vagyunk. És akkor elmentem a dokihoz, és ott döntöttem el igazából, hogy akkor, hogy... Tehát ott lett végleges. Így hirtelen rákérdeztem a dokiról, hogy mi lenne, ha kivennénk, hogy ki lehetne venni, és mondta, hogy persze semmi akadálya. Na, akkor vegyük ki, doktor úr. És akkor, ez tavaly szeptember 5-én volt, akkor...
akkor kivettük a spirált, és utána vártuk, hogy megjöjjön. És vártuk, és nem jött. Viszont baba jött helyette. Mindkettőjük számára időbe tellett, hogy felfogják, rögtön megfogant a baba, és nekik most tényleg gyerekük lesz. Eszter szerint Antal ellazáskodja a dolgot, Antal szerint viszont Eszter túl sokat parázik. Felfogtad már, hogy nem. Apa leszel? Nem. Nem. Tökre nem. Az mit jelent? Hát, hogy tökre nem, hogy az én életem az igazából, mint látjátok, így nem nagyon változott, tehát... Annyi, hogy többet kell talán így magamra vállalni, meg mondjuk el kell tudni viselni a hölgyeknek ilyenkor a szeszélyeit. Mert van? Nincsen. De mi? Is. Síros vagy? Nem. Nem is síros. Nem. Egyik nincsenek is hangulatváltások, sincsenek még véletlenül sem. Tehát könnyű eset. Ebből azért érthetjük, ugye, hogy mostanában nem csak az édes kis turbékolás jellemzi kapcsolatukat. A ház berendezésén látszik, ide bizony egy újabb újpest drukker érkezését várja Antal. Ő csak is fiút tud elképzelni. Eszternek mindegy. A kismama egyébként próbál tudatosan felkészülni a babára, és ebben a védőnői segítségére van, akivel a szorongásairól is tud beszélni. És mi az, amitől félsz egyébként? Tehát, hogy nem tudom, ez a félelem, ami benned... Jobban nem tudom, hogy mi vár rám pontosan, mert akkor ráparázok rá, tehát még jobban idegeskedek, és akkor attól izgulok. Én nagyon izgulós vagyok. És hogyha nem tudom, hogy mi vár, és ott szembesülök, akkor azért én könnyebben tudom azt kezelni. Apukával megbeszéltük, hogy a vajudásnál bent lesz. Magánál ugye a szülésnél nem biztos. Ha bent is lesz, akkor csak felén fordulva lehet, hogy én küldöm ki. Én nem szeretném. Elriassza, vagy rosszul legyen, vagy bármi. Eszter tehát várandós nők millióihoz hasonlóan attól is fél, hogy ha a szülésnél párja szembesül a naturalisztikus valósággal, többé nem tud majd nőként nézni rá. Én egyébként ebben nem hiszek, hogy most ezért nem közeledik szexuálisan a párja felé egy apuka a szülés után, mert ott volt a szülésnél és látta, hogy ott mi történt, hanem inkább az, hogy utána ugye annyira bele kerül a szülőnő ebbe az anyaszerepbe, hogy egy kicsit úgy kívülre kezdődik az apuka. Miközben azért a szexualitás azért az egy nagyon fontos alapja a párkapcsolatnak, és azt egy szülés után ugyanúgy vissza kell, hogy térjen az ember életében, mint előtte volt. Egy valamiről nem beszéltünk még, a baba neméről. Az ultrahangvizsgálat, amikor kiderült, hogy Antal helyett Antóniát vár Eszter, na, az volt eddigi kapcsolatuk legeslegnehezebb pillanata. Szerintem nálam jobban nem volt csalódott ember akkor abban a pillanatban. Megkérdeztem ott az egyik asszisztenstől, hogy mégis akkor fiú vagy lány, és akkor kérdezte, hogy mit szeretnék jobban. És mondtam, hogy természetesen fiút szeretnék jobban, azt mondta, akkor biztos, hogy lány. Ő úgy látja, hogy lány. Na, én ott snitt, végem volt, és én egy hétig nem szóltam az Eszterhez. Az milyen jól lehetett neki? Meg nekem is, igen. Az egy borzasztó dolog volt. De miért? Hát miért? Mert olyan volt, mint akit fejbe kólintotta. Mert nekem a gyerek az úgy gondoltam, hogy természetesen fiú. Hogy is arra gondoltál, hogy ez neki hogy esik? De ezt neki fájt, hogy nem szóltál hozzá egy hétig. Meg nekem is fájt, de nem veszekedtünk, nem vitatkoztunk, nem csináltunk rosszabb semmit. Volt, mint hogyha inkább veszekedtünk volna. Hát így utólag már azt mondom, hogy kellett. Te tudod, hogy a férfi felelős azért, hogy Természetesen. Ez szerintem mindenki tudja, de hát akkor is. Tehát ez már szerintem évszázadok óta hagyomány, hogy kit kell okolni ezért.
A macsó Antal pedig Esztert okolta, még akkor is, ha tudta, hogy nagyon igazságtalan. Nem csoda hát, hogy a lelkizős Eszter érzelmileg labilisan várja Antónia megszületését. Az Eszter parázik. Az Eszter nagyon parázik, de hogy nem, az Eszter parázik. Az Esztert kell erősíteni, csak az Esztert nem tudom én máshogy erősíteni. Egyébként meg szerintem ez a legjobb. Steinerok repülnek? Nem, nem. Kultúrát. A maga módján. Nem, neki is ilyen bevillanás, ilyen flash-ei vannak így ezzel kapcsolatban szerintem, amikor így beugrik, hogy Jézus Mária anyja lesz. És különben is itt van egy pasi, még aki még nem nőtt fel. De meg fogjuk oldani. A megoldáshoz az első lépés egy babagondozási tanfolyam, amire Eszter rángatta el Antalt, mert az apukának fogalma sincs, hogy kell megfogni, pelenkázni egy újszülöttet, a köldökzsinort csonkról pedig még csak nem is hallott. A babának elméletileg nem fáj maga a köldökápolás, mert hogy a köldökzsinór, illetve a köldökcsonk nem tartalmaz érző idegvégződéseket, amitől ez neki fájna. Több okból is szoktak sírni a babák köldökápolás közben. Egyrészt az, hogy ők nagyon jó lelki antennák, megérzik azt, hogyha az anyuka szorong, feszült, aggódik, és ez rájuk is hátrakódik. A másik dolog pedig, hogy amit a köldökápoláshoz használunk, alkohol, az azért hűvös lehet a bőrüknek, illetve hogyha kiszárad már a bőrük, és ilyen kis berepedezések lesznek rajta, akkor csípheti is a bőrét az alkohol. Akkor jöjjön apa! Apa egy pelus cserére! Életemben nem csináltam még. Ti csináltatok itt a, már? Itt a remek alkalom. Egy valamit azért csendben hadd mondjak el. A nagy dumás, nagy hangú, menő jenős külcsim mögött nagyon is érző szív dobog. Már csináltam is? Persze. Antal édesanyját, édesapját is eltemette már. A testvérén és Eszteren kívül senki nincs a világon. Nagyon fontos neki a család, aminek érdekében, ha kell, pont egy fiúbabán gyakorolja a pelenkázást. És akkor utána így, de? Aha, úgy, és csak akkor így, utána lesz egy csomagol. Jó. Szomb hajlatából, és ott is lesz. Ott is lesz? Bizony. Jó. Na, indulás. Eszter még a 9. hónap elején is hetente többször autózott 100 halombattáról Esztergomba, ahol a munkamániás kismama egy gyógyszertárat üzemeltet. Eszter ugyanis esztergomi. Antallal való összeköltözése előtt ott élt, és a gyógyszertára is ott van, ezért naponta egy órát utazott oda, egy órát vissza, hogy elvégezze a munkáját. A baba születése után hogy fogsz ingázni? Ez jó kérdés. Vagy ingázom egyedül, és a babától elveszem az időt, és az apja lesz vele, vagy a baba ingázik velem. Ami szintén nem jó, mert ugye nem valami jó egy kis babának ennyit ingázni. Vagy kénytelen leszek változtatni, mondjuk eladni a részemet, és akkor a közelbe venni egy másik gyógyszertárat. Munka előtt még összegyűjtjük barátnője kislányának kinőtt ruháit, a kis cipőtől a tündér jelmezik, van itt minden. Macska jelmez. Fiehez megváltja apa. Kitér a hitéből, kiszalad a világba. A ruhákra. Hát vagy oda elém, előrébb húzom. Húzom előrébb. Húzd előrébb az ülést, mert és akkor ide fejbe elég. Vágni közbe vezet. Egészen addig nyugtelenes nem lettem, addig csak a munka létezett, sőt utána is még elég sokáig, nekem is sok idő kellett, hogy átállítsam az agyamat, hogy ez a hormonoktól állt magától, nem tudom, de nekem csak a munka.
3 héttel később már a sokadik CTG-n, vagyis a magzati ultrahangvizsgálaton Eszter idegesen hallgatja babája szívverését. A papírforma szerint már 5 napja meg kellett volna születnie, de mivel a spirál eltávolítása után egyetlen havi vérzés megérkezése nélkül Toncsi rögtön megfogant, nem igazán tudják kiszámolni, hogy mikor is kell megszületnie. Minden nap reggel fel kell szűnni, ma végre? Jön? Nem, minden nap reggel fel kell, hogy Mági nem történt semmi. Igen. Csalódott. Te izgulsz? Igen. És mitől? A fájdalomtól félsz egy kicsit? Vagy az, hogy úristen, mi fog történni? Nem akarom, hogy beavatkozzanak. Ha elindul magától, akkor jobban nem, akkor nem szeretném, hogy elindítsen. És ma reggel milyen volt? Már minden baja volt? Ma reggel az elviseltetlenségig sárba tiporta az én kis egómat. Na, hogy? Hát minden, hogy menjünk már, csináld ezt, ne csináld azt, mit csinálsz, miért nem csinálod, mit csináld. És majd nem sokára már 2 csont nyomja neked. Hát még lehet. Még lehet, hogy fiú? Még mindig? Még mindig lehet, hogy fiú? Mindig lehet, ki bújik? Hát bújik ki. A remény annak utoljára. Eszternek még egy számára vége láthatatlannak tűnő hétig kell várnia, de aztán végre eljön a nagy nap, amikor is Antal rájön, egész életében Toncsira vágyott.